Hello! Volt egy online kampány a Kerhernél, amelynél nagyon sok energiát fektettünk a kreatív anyagok gyártásába és a vizuális megjelenésbe. Úgy éreztem, hogy ha látványos a kampány, az majd önmagában meghozza az eredményt. A hiba ott volt, hogy közben nem egyeztettem elég alaposan és megfelelő időben az értékesítési csapattal, így a kampány üzenete és tartalma nem teljesen fedte azt, amit a szélsszel megbeszéltünk. A tanulság az volt számomra, hogy marketingesként nem elég szép kreatív kampányokat készíteni, mindig az üzleti célhoz és a szélszhez kell igazítanom az üzenetet. Azóta minden kampány indítása előtt egyeztetek a szélsszel, és ez a változtatás mérhetően jobb konverziót hozott.